fegyverbolt. Lubor's Forge, the Briar's Kiss. Ah, so it was the young sprig after all. So much for Rosina Dalamil being a woman of experience. How wrong I was. It was an easy mistake to make, Uncle. After all, it must have been years since Sid last saw her. Sorry, him. Whoever this Lubor truly is, he's clearly a man of means. I'd say he deserves our respect. See that he gets it. Jó, hogy nem is nőt keresünk, hanem férfit. Na, ez a cinematik úgy, hogy... Lord Furder told me to bring them to you. My boys tell me you're in need of assistance. Sid the second. Sid a második. I won't waste your time. I need passage through the south gate. Tell me, what do you think is a merchant's most important commodity? Why, trust. Everyone knows that. Without it, you have nothing. And nothing is exactly what you have. And so, for you, I, too, have nothing. I'm not in the business of helping every lost puppy that wanders in off the street. I'm a busy man, as you can see. Mhm. Let's leave this mummer to his farce. By all means. Find someone else to help you on your way. Kitalálom, valamit kell csinálnunk neki, hogy segítsen rajtunk. Be sure to tell them you're not the two travelers from the inn the guards are looking for. Don't want them jumping to conclusions, do we? Why, you... So, what do we need to do to earn your trust? I like this one. Willing to do whatever it takes to get what he wants. Ha! Men like you have a special place in my heart. Why, you ask? Because they get me what I want. Always. Szerintem ez az Aladdin, amikor ő lett a keresztapa. Fine. So what do you want? Don't tell me you're going to listen to this swaggering scruff! We might as well hear him out. It's only natural that an ally of Sid's would seek assurances of strangers. Assuming he is an ally, of course. 5 years ago, he would have still been a boy. And yet even then I had more good sense than a man, 5 times my age? But enough of the pleasantries. We were speaking of what I want. I want you to put an end to the trouble in Dalamil. Return to me when you have done so, and you shall have my aid. Until then, I bid you good day. What trouble? If you're going to give us orders, be clear about them, damn you! Manners, Greybeard. One catches more damselflies with honey than with vinegar. What did you call me? My apologies. A word of advice in recompense. Follow the crystals. Oh, but that was 3. Oh, I'm making this too easy for you. Ha! It will be easy. Solving his little riddle should be like dealing with him. Child's play. Let us divide our forces, Clive. I'd rather not drag this parlor game on any longer than we need to. All right. Good luck, Uncle. I thought we were the only ones causing trouble in Dalamil. Hopp, az ott mi az ott az? Perzsia hercege. Ja, valami hasonló. Hát azt úgy érzem, hogy ezt a nagyon-nagyon-nagyon nagy főkülletést ezt nem fogjuk ma befejezni. Nem baj, jutunk, ameddig jutunk. Viszont bennem egyre erősebben
keltődik a vágy, hogy egy technikai szünetre elmenjek, úgyhogy szerintem az gyorsan meg is lépem, bár mondjuk lassan vége a streamnek, hogy talán ki fogom bírni. Álljon meg a menet, nézzünk egy térképet, hogy Lubor, Byron, Alliance. The Man of the Rock, azt már... Ja, a Hugo kupkának a speciális alakulata, vagy személyi testőrsége, vagy serege ez a szikla emberei, vagy szikla férfiai. Térképet nézzünk. Aha. Speak with the townspeople, tehát beszélnünk kell az emberkékkel. Hol jöttünk be, bazzeg? Ja, itt. Ja, pont itt jöttünk be, ahol most állunk. Aha. Csak ugye átvezető volt, aztán nem nagyon láttuk. Itt kéne beszélnünk nekünk valakivel? Látunk valakit? Hello? Ott van valaki. Ja nem, kiléptünk a területről, oké. Na, Lidérc 34-74, na így tovább. Megvan az emberünk. Egy kereskedő. Excuse me. Is it true there's been trouble with crystals of late? You've heard then? I've heard rumors. Damn thieves. Pilfering the crystals that were meant to fill our cups and light our stoves. Us common folk have hardly had a shard to share between us these last few moons. And it isn't as if we can buy them on the black market either. Whoever's taking them, they aren't sharing. Na, megvan az első. Egy pillanat, bocsánatot kérek, csak gyorsan itt valamit megnézegetek. Ja. Na, mehetünk tovább. Ővel már ugye beszéltünk, akkor kell a másik kettő. Kövessem a kristályokat. Mik ezek? Master Lubor has high expectations of you. Don't disappoint him. De majd jófajta fegyvert nem akartok nekem adni? The misfortune Dalamil finds herself in is of a crystalline nature. Fegyverkereskedőnek álcázza magát a gyerek, hallod, és zseniális. Na, ott van valami. Do you have a moment? Depends what for. Just a question. Áú! Seems to be thriving compared to the Kipattant. other villages I came through on the way. Is there a reason for that? Well, we're a stone's throw from Drake's Fang for one. The soldiers guarding the mother crystal and the shipments need a place to spend their hard-earned gil. The men of the rock throw their money about like there's no tomorrow. Is that so? Well, thank you. Don't let me keep you from your work any longer. Töké az a csokobó is itt. A word of advice, traveller. You see pots like this around town, you leave them alone. Unlike where you come from, fresh water's in short supply around these parts. We store what little rainwater we get in these pots for, well, not a rainy day, but you know what I mean. Miért ez egy utasítás akart nekem lenni, hogy ne törjem szét a köcsögöket? Szia Derogancia, szép éjszakát, köszi szépen, hogy itt voltál, és köszönöm szépen a követést, meg a raidet. Tip. Na, arra menjünk, arra van a következő. És elvileg meg is van. You wouldn't believe how much he gave me. What can I do for you, soldier? Need that sword polishing? Igen, légy szíves, a kardomat polírozz ki. Then be off with you. I serve the men of the rock. Ja, úgy is értette, baszket, egy kurtizán. Ó. An agreement with them? Don't be stupid. I just know which side my bread is buttered. Don't want to be stuck under some pauper when they come knocking, with pockets deeper than Zemeckis and an urge to empty them. No, just leave, will you? Before you scare them off. I think I'm starting to get an idea of what's been going on. I wonder
wonder if Uncle Byron's learned anything of use. He'll probably be back at the inn by now. Na, beszélni kell Byron bácsival, hogy ő mit tudott meg. Hopp, ez itt ki, ez nem Byron bácsi. Ez a felszolgáló lány. It's you, the one who broke all our furniture. What do you want? Haven't you caused enough trouble already? I'm looking for my pal. Have you seen him? The gentleman who was with you? Yes, he's upstairs, but... Thank you. I'll go and fetch him. Igen, fent van, de... Mondatot nem kellett volna befejezni? Itt nem megyünk be. Ó, Jézus, Atya úristen, ezt hiányzott nekem. Egy labirintus. Ha? Will this suffice as a deposit? By the sands. That's a black pearl. One of the many treasures in my collection that I would be only too happy to part with, should you give me reason to do so. All right. I'm sure that we can come to an agreement, but not here. What are you doing, Uncle? A bácsikánk elkezdett valakivel üzletelni. Ő lefizeti az őröket, hogy engedjenek ki minket, vagy mi? Majd ezt a párbeszédet, ezt még mindig így facecam nélkül fogom megejteni. Hello? Care to explain why you're giving gifts to Kupka's men? Bait, my boy. One cannot catch one's prey without it. And I do believe I've snagged us quite the quarry. I started by asking around the markets as to where I might purchase crystals. I had no luck, of course. It's forbidden to trade in such things. But my uncharacteristic indiscretion just happened to attract the attention of those uniformed ruffians. They took me aside and said they could procure the crystal I sought if I proved I could pay for it. So the pearl was your proof? I thought they'd ask for more. A second-rate specimen like that would only fetch 500,000 or so. A small price to pay for admittance to the underworld. But enough about my little act of subterfuge. What did you discover? That the supply of crystals has dried up of late. And some people seem to think they're being stolen. Meanwhile, members of Kupka's private guard have been spending money all over town. I'll wager those soldiers you've been talking to have been siphoning off crystals meant for elsewhere, and pocketing the profits. I'll wager you're right. We'll meet with them then, just as you arranged, and put an end to the trouble Lubor spoke of. Ha! That preening popinjay thought this would be difficult. It just goes to show one should never underestimate a Rosfield. We'll soon wipe that smirk off his face. I arranged to meet with the soldiers in a secluded corner of the Velcroy, far from prying eyes. Jézusom. The perfect place for a spot of double dealing. I trust I can count on your support if things turn sour. Of course. Get it, boy! Na szóval. A katonákkal kell találkoznunk a sivatagban, feltételezem, hogy ez az üzlet nyélbe ütődjön, amit drága bácsikán kifundált. Azt nem tudom, mennyire lesz jó vége. Ő nem izé. Neki ott van a kristály a kis öftokjában, azzal gyújtja meg a kubait. Fucking men of the wrong. Anytime they pull their snouts out of Kupka's trough is when they want to lord it over us. Ez szidja a izé Kupkának a kis privát armiát. Hopp, egy láda. Oda kell menni. Na.
Megnézzük még, hogy erre mi van. Aztán lehet, hogy utána akkor itt lesz vége a streamnek, bár szerintem még a store-ba be fogunk egy kicsikét nézni. Ajaj. This river runs all the way to the southern seas. They used to load the crystal onto barges and sail it to the villages downstream. Hogy megyek oda át? Canyons were lost. Na várja. Ide át ki... Jézusom, erre. Majdnem. Na talán így. Jó, beszélj csak. Valaki majd csak meghallgat. Jézusom, mennyi ember, akit meg lehet szólítani. Na jó, hát RPG. Ne csodálkozzunk. Hát igen, egy kicsit fejlettebbek a helységek, mint a régi Final Fantasy-ban, amik álltak általában 5-6 házból, aztán abból 3 bolt volt, meg egy fogadó. Na és akkor most kéne valahogy arra menni. De jó lenne, hogy csokobó hátra ülnénk. Franc talpaljon ennyit. Hé! Hol van? Ja! Megvan. Az igen, Byron bácsi, hogy belehúzott. Vörös csokobók. A vörös csokobók azok a Final Fantasy taktikokban voltak rohadt veszélyesek, ha jól emlékszem. A sárgák se voltak piték, de a vörösök azok iszonyatosan nagy rohadékok voltak. Na itt lesz valami. Mindjárt leszállunk a csokobóról. Na, cinema? Nem cinema? I'll take it from here. Na, ő átveszi innen a tárgyalást. Miért? Érzem, hogy ez nem fog simán menni. Na jó. I was beginning to think you weren't coming, my lord. You've brought your contribution? All the silver and stones I could scrape together at such short notice? You brought the whole 500 talents. That was the price we agreed upon, yes? If you've no objections, I'd like to see the crystal. Of course. Right this way, my lord. Ja, hogy ezek itt kristályokkal kereskednek. Not bad at all. You weren't lying about the clarity. But what of security? If I were to be stopped on the road, what guarantee have I that it wouldn't be seized as property of the Republic? Because these crystals are no longer the property of the Republic. You're not buying from us. You're buying from them. Mi van? Hoppá! And we have no more jurisdiction here than you, my lord. But we have ships, and will gladly deliver to a port of your choosing, now that our price has been met. Royalists, eh? What brings you here? Why, to collect their share of Drake's Fang's blessing, of course. Our nations are allies, and so they are entitled to a portion of the Mother Crystal's bounty. And being such good friends, we elected to increase that portion and share the benefits. And now that these crystals are officially property of the Kingdom of Waloed, we are duty-bound not to interfere, no matter where they might happen to end up next. Did you get all that? They're in cahoots! So it would seem. My lord, what is the meaning of this? Double-crossing dogs. They're not here to do business. Kill them. Ebből nem jövünk ki békésen. Tehát a dalmekienek azok együtt vannak ugye most a royalistákkal.
Ez a Valód királyságnak a tagjaival, alattvalóival, katonáival. Hú, azt jól perfektettük oda. Az igen. És még jönnek, szerintem lesz még egy hullám ezen kívül. Ój, hol vannak a mágusok? Várja. Te? Nem te? Te! Ó, vazzeg, nem te, várja. Ott vagy, meg vagy. Te gyógyítod fel őket? Nem! Jó, hogy te meg is haltál. Oké, akkor felveszünk ezt a két tárgyat, ami itt van. Mert csak úgy éppen szúrja a szememet, hogy itt világítanak. Még egyet. És mi mindig van HP-ja? Hát nem hiszem el. Ja, mert mi mindig feltölti valaki. Ó, hogy rohadnál ketté. Oké, most már nem fogja senki se feltölteni a kis HP-dat. Ott fogsz megdögleni azon a sziklapalon. Mondtam. És még mindig vannak. Ja, Byron bácsi ott izé. Na várj ezt. És le is vágta. Ojjaj, ne, a csokobókat ne! Nem akarom, de pedig muszáj lesz. Úgy? Még egy-kettőt. Na. Jövök, bácsikám! Hopp! Bántotta. Átvettem. Megvan. Ma nem hallott... Még egyszer, ma nem hallottuk még a fanfare-t. Szerintem ma már nem is fogjuk. De most lassan itt lesz a vége. Még egyébként a sztorba még úgy bele csipkelődünk egy kicsikét. Well, that wasn't too bad. How'd you like my performance, huh? I've often played the villain on the stage. I think I did the role justice. Don't you? Greybeard, you were magnificent. The battle scene was particularly thrilling. Such a shame you didn't have more of an audience, but perhaps that's for the best. How long have you been watching? Long enough to witness your uncle's sordid transaction. I hardly expected one so venerable to degrade himself so thoroughly, buying one's way into the confidence of degenerates. Ingenious. This was the trouble you spoke of. The men of the Rock taking crystals meant for the common folk and conspiring with the royalists. Well, now it's over. Indeed it is. The people of Dalamil had scarcely any means of redress against Kupka's men, let alone a foreign army. Until you two came along, that is. Hoppá. Ezt gondolom bezsebeli. Well, we'd better get these crystals back to town. You won't mind waiting with them while I fetch a wagon.
Egyébként annyira ilyen Nathan Drake öltözete van, azzal a barna bőr bizbasszal, amit a fegyvertok lenne. Kicsit átmegyek cinemába. Kicsit később. It occurs to me that I still don't know your name. Clive. So, Sid II is a Clive. I suppose it could have been worse. Well, Clive, you held up your end of the bargain, so I must do the same. Passage through the south gate, was it not? To tell the truth, you've helped a little there too. Many of the guards have already been redeployed to deal with the issue of their missing comrades. And those left behind have been encouraged to look the other way should you attempt to pass through. Thank you. And please allow me to cover your costs. You still have the purse I gave to the soldiers, I trust? I saw you pluck it from one of the bodies. Oh, dear. Was I really so obvious? And my name is not Greybeard. It is Lord Byron Rosfield, thank you very much. No, thank you very much, Greybeard. Of all the... Ugh! Here, wear this. Desert Rose, oh yeah, yeah. Thank you, Lubo. And please, feel free to send one of my Stoluses back to your people. Tell them that Rosina Dalamil is back in bed with Sid. Jaj, de kis hajzán. Omia lostelan. Tu isakelis. Ugye ezt csinált a Fater is a lángok éjszakáján, csak hát azt a bagolyt elfogták. I'm trusting you, Sid. Or should I say, Clive? So be sure not to let me down. I have a reputation to uphold. Well then, I wish you a safe journey south. Thank you. Not at all. It was my pleasure. Come on, Uncle. Let's go. Na, a végső soron ezt a Fall of the Crystal-t ezt teljesítettük, szintet is lépünk. 31. Vyrite és Meteorit. És mellékfeladat, hát persze, hogy 2 is. Jó van, oké. Tehát ugye északról jöttünk, és dél felé haladunk. Ide. Na. De ezt már csak legközelebb fogjuk tudni, ezt innen eltüntetjük. Jó, nem veszünk fel most semmi mellékest, azt majd holnap után. Nem tudom, nekem egy kicsit olyan érzésem van ezzel a szállal, ami most itt volt, hogy ez ilyen mellék, hogy csak úgy beraktuk, hogy húzzuk az időt, mert egyébként olyan sokkal többet nem tudtunk meg a világról, kivéve az, hogy most a Dálmeki köztársaság és a Valud királyság az most nagyon nagy bratyiba van egymással, mert békét kötöttek, ugye, mint láthattuk azt a izében is, bár ott szerintem a császár nem a Valuddal kötött, de a Valud. Nem, várjál, hülyeséget beszélek. Nem, az átvezetőben azt láttuk, hogy a Szembrik birodalmával akart békességet kötni, de amúgy most valami egyesség volt a izék között is, a Valud királyságnak a tagjával, mert ők a royalisták. Na mindegy. Megnézzünk egy ability-t, 1300 pont van, és az még mindig kevés ahhoz, hogy felébresszük a Főnixet. Mi nagy kár. Úgyhogy ezt még egyelőre hagyjuk. Egyébként várjunk egy pillanatra. Igen, ez a támadás. Ez a támadás. Ja, ez meg maga a... Aha. Jó. Akkor nem. Tehát, hogy akkor azt jelenti, hogy van 3 támadása egy állatnak, plusz egy speckója.
Plusz egy atom nagy támadás, és ezt fogjuk használni. Ez még HP-t is tölt ráadásul. Igen, egyébként a Főnix támadás a régebbi részében azért is volt nagyon jó, mert amikor elsütöttük, akkor az összes KO-zott nem ellenfelet, hanem a csapattagjainkat feltámasztotta. Itt egyébként, amikor levágunk valakit, nem öljük meg, hanem káozzuk, tehát kiütjük. Megölni csak azt öljük meg, akik mondjuk az átvezetőben az életüket vesztik. És itt van a Titan, akihez még hozzá se nyúltunk, nem is fogunk még egy ideig. Jó, egyelőre ezt így hagyjuk. Mi a legutolsó? Zsír 31-es szint. Na és akkor legközelebb nem fogjuk folytatni.